Az első imádom pipát. Ez blokk. Gyökérbe. Vaktában lövöldözni a sarok mögül, mint ahogy az várható volt, teljesen véletlenszerű. Ha egyszer nem látjuk a célpontot, úgy elég nehéz eltalálni. A filmekben látható jelenetek, amikor látatlanban egyetlen lövéssel leterítik a gazfickókat, igencsak Közösíts is tárosról hagyjatok. Hé, az egész mozog. azonban a filmekben sokszor találkozhatunk vele. Ismerjük a jelenetet, amikor valaki az ellenfél meglepve beugrik a Biztos szobába, így jó és volt. a Ez legjobb lehet. Ki mondta, kis Roli mondta, nem? Constable. Hé, ez jó, az kijön. Te mi a fasz csinálsz? Hé. Ez jó, ez kijön? Biztos, hogy kurva jó. Visznek egy Hát ide ezt nem hozzuk be a nappalival, te csinálod. olyan jó lesz szép. Oda kiülünk majd. Ez is mozog a tetején. A faszom meg az egészbe. Mégis ja, a vízpipa szar, nem tudom, hogy ilyen. Kussolja meg, mert te egyre se értesz hozzá. Az meg, ez meg. Az egy fekete, bocs, de szerintem eltűnt. Majd lájkolja holnap reggel. Aha. És ez lejár? Az meg szétbasztad. Még kellett ezt levenni? Foglaljuk össze, amit meg... Te belecsódol. Az én fegyverem nem a képzelet szüleménye, valóban működött. Én is eltaláltam a céltáblát, tehát a szobába vetődés technikája is működött képes. Csak A hallgass. filmekben biztos, de matracok nélkül is menne? És persze most senki nem jött vissza. Nem az. Azt hiszem, a valóságban... Van baj. Van. És miért veszel fejtett ahol? Hol tudja, hogy te pipát tömni? Hívjuk a feketét, hallod? Lacika biztos elmondja most, hogy kell. Menetes, menetes. Szétbasztad a menetet. Tényleg menetes. De... Nem az biztos, hogy így. Jó, az nem fog leesni, Józsi. Hó. Kicsit ferde. Hús. Miért? Hát mi Ferde, bazd meg. De ez minimális. Zsír. Nem, szép? Mi a dohány először, nem? Jó, jó. Ez még fekete hangú. Pipa lesz. Kézzel kell belenyúlni. Azzal. Mit gondoltam, mivel? Jó! Bele... Nyomkod bele. De én azt Tökköd. mondtam, a fasz én csinálom. Hát mert te tudod, bazd meg, nem mi. De azt mondta, hogy nyomkodjam, akkor csak értesz hozzá. Én csak tippelek. Töfköd. Nagyon? Vagy csak kicsit kell? Fasz tudja. Rak tele, bazd meg, lesz Az íz. erős kávét akarsz, jó meg töröm. Tudja. Én most valami van benne, az bele. Mindent belerakod. Kicsit Hülye vagy? fúpos lett. Szerintem az 2 pipára elég volt, bazd meg az a dohány. Nem. Ha nem? Most se a lényeg. Egy kis golyokat is. Csináljuk egy kis golyokat, azt rárakjuk a tetejére. Na miért? Az úgy szar. Ne rakjál rá. Csak simán rakjál rá 2 réteget, hogy szurkálj. Most figyelj, most kiszokításért. Hát, hogy az előbb elnéztem. Ne rakjál már bele kis golyókat. Hallod? De bazd meg, ez meg se jár. Majd óvatosan kell.
Hol van a halószóliszka? Az. Hülye, 2 réteg kell, nem? Kettő? Hát mennyi kell? Te mit mondasz? 2. Duplázunk! Jocó! Duplázunk! Szétesik az egész. Kicsit kidőlt ez a... Biztos mindig így csinál? Most olyan. Szurkált ki a tetejét. Jó, már. Várj, már össze... Szerel. Na, úgy lesz. Jó! Mit kell elszúrni? N betűt? Hol egy tiszta? M betűt. Hol egy tiszta? M betűt. Nagy. Hol egy tiszta? Villával nyom. Az 1-ből 4-et nyom. Ugye villával ne nyom már, az nagy butakat csinál. Tűvel kéne. Hát nincs semmi itthon. Mi kell? Úgy van tiszta. Megvan, de... Ott van! Ez a te videód, én nem megyek bele. Kislukon nem bírtad volna kivenni? Nem értem. Nem a fasz, nem. Egy nagy N betű. Nagy. T betűt. Fémin! Mennyi lyukat kell? 16. Hülye. Na lehet basztom. Már! Hát csak most kezdted. Na jó, azt elkapcsoljuk el. De azt még Jani, Mi van? ez ihatatlan lesz. Az. Írtatlan? A nevem SP! Már csak itt szén kell rá. Hol akarod meggyújtani a szállt? Gáztűzhely fölött? Így. Itt a mosdó. Nem lenne jobb a gáztűzhely fölött? Hogy kell letenni? Ez a pumpos fel legyen fent, vagy így? Úgy. Hát, szerintem is. Hol van ez? Ott a gyújtó, a gyújtótető. Sánkhályos. Hol? Vagy mi? Ott van a kezedben! Na ezzel! Hülye gyerek, bazd meg! Jó, azt te másra gyújtsam meg, hogy masztalak. Ah! De... És ezt így meg lehet gyújtani, hogy megenged szép. Profi vagy, bazd meg! Persze, inkább rakd vissza oda. Hé, fölgyullad a izé. Minden fölgyullad. Ki így tud pipát gyújtani, te vagy én? És ezt így gyújtom, és egyszerűen... Szerintem egyikünk sem. Egyszer körbe kell érnie. Zoom nincs. Jó. Az meg a bénsz le fog menni. Így nincs. Félvalahol. Valahogy biztos van. Tudom. Mindegy. És mikor lesz jó? Na most is van. És mikor lesz jó? Ha majd lángol? Az már jó, bazd. Mi van? Ugye kurva nem megyek fugyozni, bazd meg. Ja, jó. Na, már kezd. Itt fekete. Gyerekek. Látod, így szintég az egész, ez jó? Nagyon faszom. Ki szívja ki belőle a gonoszt, én? Mindig aki csinálja. Nem, szerintem az jó. Körbeég. Hogy jó is körbe? Mutasd. Mit kell ki körbeégni? Hát mindol égnie kell. Nem is ég. De úgy, hogy... Még egy kicsit. Ja. Jó az. Jó? Verd rá. Jó? Üljük körbe. Várjál már. A gonosz ki kell bele szívni. Na. Szerintem legjobb. Hadd próbáljam. Besígy dugba volt. Melyik felé kell? Ezt? De másik az... Jocó első pipája. Gratuláljunk Józsefnek. Tudod, mint a... Ja. Gratulálunk Józsi.
Nézzük.